tavaszi szél vízet árasz, virágom, virágom, minden madár társat választ. Ide jövök. Virágom, virágom. Én arra kérek minden magyart, hogy szavazzon a Tisza 12+1 pontjáról, szavazzon a nyugdíjasoknak adandó 200 000 forintos szép kártyáról, amelyet egészségügyre, gyógyszerekre, élelmiszerre vagy pihenésre költhetnek. Szavazzatok az élelmiszerek áfájának csökkentéséről, a személyi jövedeladó csökkentéséről, és arról, hogy végre Magyarországon is bevezethessük azt a szabályt, hogy maximum 2 ciklusig, 8 évig lehessen valaki magyar miniszterelnök. Nincs már messze a változás. Ahogy egy éve mondjuk, lépésről lépésre, tégláról téglára visszavesszük a hazánkat. Éljenek a szabad jászok, hajrá! A nemzet hangja. Dönts te a jövődről. Dönts ki te is. Nemzethangja.hu